Keserek, keket dobál a készírem, ám a liba jön vissza. Na most énekeljet. Akkor Újra. Te dura. Na, őket Nem ezt. melyiket? Már. Újra már. várjál. Azt. Várjál. Na, mikor a bában beléptem. Na, mondja. Ja. Mikor a bában beléptem. Megjöttek el kamarát előtt. Most csinálj. Ám Ó, világom a szívem. És kiszok nékem. Eltörődök a pénzzel. Így mulassuk át az éjszakát. Mikor a Gába beléptem, Kicsa. keverákevel, jár meg világom a szívemről. És kiszok néked, ha nem törődök a pénzzel. Így mulassunk át az éjszakát.